Clades et terribilis desolatio Vesprimiensis, facta est die tricesiba prima, id est ultima mai, die sabbati. Veszprém szerencsétlensége és rettenetes pusztulása május 31-én, azaz utolsó napján, szombaton történt. Széchenyi Pál panaszlevele a császárhoz. Részletek. Legszentebb császári felség. Heiszter tábornagy megszegvén szavát, melyet előző napon a veszprémi káptalan részére adott, és megtörvén oltalomlevelének hitelét, melyet a város polgárainak kiszolgáltatott, német és rác katonáit a városra és kanonokok lakásaira bocsátani nem átallotta. Féktelen szabadságot engedvén azoknak, hogy az emberek ellen minden kor, nem és állapot különbség nélkül garázdálkodhassanak. És ezzel a ma katonaság oly iszonyatosan visszaélt, hogy nem csak a polgárok házai, de még a székes templom is kifosztatott, s ennek minden kincse és egyházi fölszerelvénye elraboltatott, ám bár azok az elmúlt viszontagságos időkben századok óta gondosan megőriztettek. A kanonokok egész vagyonuktól megfosztattak, kivetkőztetve s megszégyenítve, házaikból kiűzettek, megverettek, barmok módjára ló mellett hurcoltattak. Nők erőszakoltattak. Minden vallásos tárgy megszentségtelenítetett, elszóratott, széthányatott, a szent ostya földre szóratott, az oltárok vérrel fertőztettek, s az egész város és főtemplom lángba borítva hamuvá égettetett, mely a keresztjének közt iszonyatos merély. Még a késő ivadéknál is gyalázatos szennye, s borzasztó példája lészen az elhanyagolt katonai fegyelemnek. Félek, legfelségesebb császár, hogy az efféle rendkívüli hadjáratok nagy sérelem, és a béke üdvös tábora meggyengül.